Yeah, I'm not normally the one behind the pulpit here. Usually that's Phil. Tehát általában Phil az, aki a pulpitusnál áll, és nem én. But I'm really excited and thank you for letting me go first because I was too nervous to wait. De nagyon izgatott vagyok, és ezért nagyon köszönöm, hogy először jöhetek, mert így akkor nem kell annyit várnom. But Phil and I are always so honored to get to come to a young adults conference because we still see ourselves as young adults. I don't know. Phil és az én számomra mindig nagy megtiszteltetés, ha részt vehetünk egy ilyen fiatal felnőtt konferencián, mert mi még magunkat is kicsit így látjuk. Until we look at ourselves in the mirror, yeah, I guess. Aztán belenézzünk a tükörbe, és akkor igen. But you know, we were young adults when we gave our life to the Lord and when God put his hívás, you know, his calling upon our lives, you know. De fiatal felnőttek voltunk, amikor úgy döntöttük, hogy követjük az Urat, és a fiatal felnőttek voltunk, amikor az ő elhívással megjelent az életünkön. And we were young adults when we met each other and we started dating and we got married. És fiatal felnőttként találkoztunk, így kezdtünk el ismerkedni, és végül házasodtunk össze. I was 21 when we moved to Hungary. 21 éves voltam, amikor Magyarországra költöztünk. And I'm 40 years old now. So és most 40 vagyok, úgyhogy van. So, yeah, thank you. Úgyhogy köszönjük. She was complimenting me over. Okay. So, okay. my kind of the topic that I want to talk with you today or this afternoon is on false expectations in relationships. Az én témám, amiről szeretnék ma nektek beszélni, az a kapcsolatokban megjelenő hamis elvárások témaköre. Do you know these? Ismertek ilyet? Do you think we have these? Szerintetek vannak ilyen elvárásaink? Do you know we can have these? Szerintetek lehetnek ilyen elvárásaink? Maybe I'm the only one. Lehet, hogy én vagyok egyedül ezzel. So these are just my thoughts from my diary that I share to you. Tehát lehet, hogy ezek csak az én gondolataim, az én kis naplómból, amit ma megosztok veletek. But I hope that my goal in talking about these things would be that it would bring freedom and that it would kind of maybe bring clarity in the area of expectations and relationships. De a célom az, hogy ezt megosztom, hogy szabadságot hozzak, és talán egy kis tisztánlátást, hogy jelenik meg ez a kapcsolatainkban. You know, we sing and we talk so much about God's grace, that it's God's grace that saves us, it's God's grace that forgives us, you know? Olyan sokat énekelünk, és olyan sokat beszélünk Isten kegyelméről, hogy az ő kegyelme az, ami megment minket. And we're so grateful for this grace that we can come to him boldly and we can live freely in him. És annyira hálásak vagyunk ezért a kegyelemért, hogy jöhetünk szabadon, és élhetünk bátran ő benne. But for some reason when it comes to like relationships, guys and girls, a kapcsolatokra terelődik a szó, így fiúk és lányok, we go back to like the law and akkor like visszamegyünk a törvényhez. The legalism and like törvénykezéshez. You know, the women on this side, the men on that side. A nők ezen az oldalon állnak, a férfiak pedig a másik oldalon. I don't know why we do this, but I feel like we're growing in our Christian faith and grace, but when it comes to relationships, we go back to. Nem tudom, hogy miért történik ez velünk, de valahogy így van, hogy keresztényként növekedünk a kegyelembe, de amikor a kapcsolatokra jut a sor, akkor visszamegyünk a régi rendszerre. Maybe it's just safer. Lehet, hogy biztonságosabbnak érezzük. You know, when we get older and so we want to come and talk to the young adults and just put you in your safe, legalistic little safe boxes, you know? És aztán, hogyha idősebbként eljövünk és beszélünk a fiatal felnőttekhez, akkor csak szeretnénk időnként betenni titeket a biztonságos kis törvénykező dobozotokba. But I don't want to do that. De én nem szeretném ma ezt tenni. I don't want to be that. Nem szeretnék ez lenni, aki ezt az I üzenetet want hozza. to set you free. Szeretném, hogyha szabaddá válnátok. Do we have the right to have expectations of someone? Van-e jogunk arra, hogy bárki mással kapcsolatban elvárásaink legyenek? Do I have the right to have expectation of someone? Meg van a jogom rá, hogy valakivel szemben elvárásokat támasszak? That they should be godly. Hogy Istenfélőnek kell That they lenniük. should be holy. Hogy legyenek szentek. They should be patient. Legyenek türelmesek. Should I have an expectation of this? Kell, hogy legyenek, vagy szabad, hogy legyenek ilyen elvárásaink? Sorry, I asked the same question again, but I just ask you, just think of this. Csak gondolkozzatok ezen, ezért hozom ezt a kérdést. No one is perfect, right? Senki sem tökéletes, ugye? We all are sinners saved by God's grace. Mindannyian Isten kegyelméből megváltott bűnösök vagyunk. I know this about myself. Én tudom ezt magamról. But when I'm looking for a partner, when I was looking for a partner, I was looking for a godly, righteous man. És mégis, amikor párt keresünk, vagy amikor én párt kerestem, akkor egy ilyen istenfélő férfit kerestem.
You know, I have a 25-year-old daughter. Van egy 25 éves lányom. I have a 20-year-old daughter. És van egy 20 éves I have lányom a is. 16-year-old son. Egy 16 éves fiam. And I have an 11-year-old daughter. És egy 11 éves lányom. And I know that they're not perfect. És tudom, hogy nem tökéletesek. But I want them to find a perfect mate. De mégis azt szeretném, hogyha ők tökéletes párt találnának maguknak. I want my daughters to marry the perfect guy. Azt szeretném, hogyha a lányaim a tökéletes férfit találnák meg. I want my son to wait for the perfect girl. Szeretném, ha a fiam várna a tökéletes nőre. But is that possible? De lehetséges ez Is egyáltalán? that realistic? Vagy realisztikus? You know, we come to these conferences and that's what we want, but Eljövünk ezekre a konferenciákra, és valahol ez van bennünk, ezt szeretnénk, de can we do that? Are we allowed to? megtehetjük ezt? Szabad? Are we perfect? Mi tökéletesek vagyunk? Can we expect someone perfect? Tehát akkor mástól elvárhatjuk, hogy tökéletes legyen? And maybe I'm sounding silly or maybe that's ridiculous, but I just start at this point. This is my starting point, you know? Lehet, hogy nevetségesnek hangzik, de ez volt egy bevezető pontom. Itt szeretném elkezdeni, amit meg szeretnék osztani. Just to shake us up a little. Csak hogy kicsit felrázzam így magunkat, oké? Okay? So we can have standards. We can have things that we are looking for in a mate, in a partner, in a guy, in a girl, whatever you want to say it in Hungarian. De azt gondolom, hogy lehetnek standardjaink, lehetnek dolgok, amit keresünk egy másik férfiben, vagy nőben, vagy akár milyen szót is szeretnénk használni a társra. But when I start to shake up these things about, am I perfect? Can I find someone perfect? Then it makes me go back to what I do know. De amikor elkezdek ezen gondolkozni, akkor valahogy visszatérek újra és újra ahhoz, amit tudok. I know Jesus. Hogy ismerem Jézust. And I want to go to his word and I want to understand, okay, God, how does this work in a Christian world or in my Christian little world? How do I do this, you know? És szeretnék visszamenni az ő igéjéhez, és megnézni, hogy ott mit találok ezzel kapcsolatban, hogy tegyem ezt az én kis keresztény köreimben. And the two standards, if I can say, that I have learned and that I want to share with you. És a két standard, amit én láttam és tanultam, és amit szeretnék veletek megosztani. I'm not calling them expectations, I'm calling them standards. Most már nem úgy beszélek róluk, mint elvárásokról, ha észrevettétek, hanem mint maybe you would say they're the same thing, but lehet, hogy ez végül is ugyanazt jelenti. It's just terms, but the first thing is that my expectation is that I would find someone that's a Christian. Az egyik ilyen standardem, hogy egy olyan embert szeretnék, aki szintén keresztény. Because my Bible says in 1 Corinthians chapter 6. Mert a Biblia ezt mondja az első korintusi levél 6. részében. Második korintusi levél 6. részében. Verses 14 and 15. All of you know these verses by heart. Probably we've already talked about 15. vers, valószínűleg mindannyian ismeritek, és már valószínűleg beszélgettetek is ezekről. It says, do not be unequally yoked together with a non-believer. Azt mondja ott az ige, hogy ne legyetek felemás igában hitetlenekkel. Because what fellowship does righteousness have with unrighteousness? Mert milyen közössége van az igazságnak a hamissággal. So that's my first standard. Úgyhogy ez az első standardem. Okay? So you can look around in this room and úgyhogy be like, körbenézhettek ebben a teremben, és most likely everyone in here are Christians. És levonhatjátok úgy nagyjából, hogy valószínűleg mindenki So open playing keresztény. field. Úgyhogy ez itt egy nyílt játszótér. Okay? So that's my first standard, but the second standard tehát ez az első standard, és a második standardem viszont is not only are they Christian, but they're someone who actually, how do I say this, encourages me. I know that's a really Christian word to say, but like pushes me in a way that makes me want to know God more. És ez lehet, hogy nagyon keresztényinek hangzik, de a második standard ez, hogy ez a valaki egy olyan személye, aki engem tovább lök, felemel, Isten felé visze közelebb. Yeah, exactly. Because I don't think that every guy that's sitting in this room is meant for every girl sitting in this room, but you guys are Christians, you know? Mert ugye mindenki keresztény, aki itt ül a teremben, de nem gondolom mégsem azt, hogy minden egyes férfi, aki itt ül, jó lenne bármelyik lánynak, aki itt ül. Ebből a szempontból. But these are our two lines. De These are our two borders. Ez a két határoló vonal talán. And in between these two borders, és ezen a két határon belül there's so much room to move and rengeteg swim tér van, hogy ússzál, mozog.
do the backstroke. És hátúszást is csinálhatsz. Just move around a little. Csak egy kicsit mozoghatsz. And these are our safety zones. Ez a mi biztonsági zónánk. Okay? So I want someone tall, dark, handsome. Szóval szeretnék valakit, aki magas, sötéthajú és jóképű. He should have a job. Kellene, hogy legyen munkája. Good sense of humor. Egy kis humorérzéke. Maybe shower like on a daily basis, hopefully. Tehát nem baj, hogyha a zuhanyzás az a napi rutinjának a része. Maybe he would work out weekly Az se at baj, least, hogyha egy kicsit just a kondizik, good... legalább úgy hetente egyszer gyúr. I can have preferences, right? I'm allowed to have preferences. Tehát ilyen szempontból lehetnek ilyen... De az expectations. As expectations, okay. Ezek ilyen, So előnyben részesített tulajdonságok. Am I contradicting myself? No? It's just your translator. Okay. So my point to you is it's very generic for me to come up here on this stage at a Christian afternoon conference. Tehát amit szeretnék mondani, hogy ez nagyon ilyen általános, hogy feljövök egy színpadra, egy keresztény konferencián, és kezdek beszélni. That you should want a Christian. Ugye ez nagyon ilyen általánosnak mondható, hogy keresztény legyen. And this Christian should make you want to draw closer to the Lord. És egy olyan keresztény legyen, aki arra késztet téged, hogy közelebb akarjál kerülni az Úrhoz. All right, don't we know this already? I woke up this morning already knowing this. Lehet, hogy itt ülsz, és azt mondod, hogy hát amikor ma reggel fölkeltem, akkor is tudtam ezeket, ebben nincsen semmi új. És lehet, hogy hallottad is. And maybe you didn't need to hear it again, but I want to just give you these boundaries. Mégis kellett ezt hallanod, de lehet, hogy nem kellett, de csak szerettem volna így az elején letenni ezeket a határokat. So that we can know that within our relationship with the Lord, there is this great freedom. Csak azért, hogy tudjuk, hogy az Úrral való kapcsolatunkban van rengeteg szabadság. And we want to know the Lord. We want to understand His heart. We want to understand His ways as we live our life, you know? És szeretnénk a keresztényként, ahogy élünk, megérteni az Urat. Megérteni, hogy ő hogy működik az életünkben. So as we long for a partner, a relationship with someone who is a Christian, we ourselves have to experience a relationship with God. Tehát, hogy valahogy keresztényként társra vágyunk, mi magunknak is meg kell tapasztalnunk ezt a kapcsolatot az Úrral, Istennel. I don't know how many of you in this room grew up in a Christian family, or nem tudom, hogy itt a teremben hányan nőttetek fel keresztény családban, grew up in Sunday school, vagy akár vasárnapi iskolában. I did. Én igen. And I'm thankful. És hálás vagyok. But I'm also, sometimes it can be kind of confusing. I don't know. De kicsit így össze is zavar, nem tudom. It's hard to understand what are God's standards. Mert néha nehéz elkülöníteni, hogy mi az, ami Isten sztenderdje, and what are the church and és the mi a religious Gyüli által ránk rakott sztenderdek. that I'm supposed to follow when it comes to dating, when it comes to relationships. Ezeket kell betartanom, amikor párkapcsolatokra terelődik a szó. Sometimes I feel like we're modernizing in our world, but when it comes to dating and relationships, we're like back in like the 1800s or something. I don't know. Néha úgy értem, hogy az egész világban, az egész életünk modernizálódik, de amikor a párkapcsolatokra kerül a szó, akkor visszamegyünk a 18. századba. Do you understand what I mean? Maybe Értitek, hogy mire gondolok ez alatt? I don't know. I'm not trying to like break anything down, but I'm just trying to cause us to reconsider. Nem szeretnék is semmilyen komoly dolgot ledönteni, csak szeretnélek arra biztatni titeket, hogy gondoljuk újra ezt a témát. I grew up in a home with a mom and a dad. Én egy olyan otthonban nőttem fel, ahol volt egy apuka is, meg egy anyuka is. And one brother. És egy fiú testvérem. And every week we went to church. És minden héten mentünk gyülekezetbe. Every night we read the Bible as a family. Minden este egy családként olvastuk a Bibliát. And I was taught from a very young age that I would marry someone that came from a very good Christian family. És nagyon fiatal koromtól fogva azt tanultam, hogy egy szép napon hozzámegyek majd valakihez, aki egy nagyon jó keresztény családból származik. That I should have someone who could lead me spiritually, to be a spiritual leader. Hogy szükségem lesz valakire, aki majd tud engem vezetni szellemileg, aki egy szellemi vezető lesz. Someone who's strong, yet valaki, sensitive. Aki erős, és mégis érzékeny. Someone who's authoritative, yet humble. Valaki, akinek van tekintélye, és mégis alázatos. Someone very decisive, but very gentle. Valaki, aki tud döntéseket hozni, de mindeközben gyengéd. So, as a young person, this is like very specific from who I'm looking for. Tehát így fiatalként egy nagyon konkrét szemüvegen keresztül néztem a világot. And it can feel really overwhelming. How he needs to be strong, yet gentle, but weak
and decisive. You know, there's so many things that we're looking for. Excuse me. És ez egy kicsit így ilyen zavarba ejtő is lehet, vagy így túlnőhet rajtunk, hogy hú, ez azért elég bonyolult mindennek így megfelelni. And as I began to grow in just my own knowledge and understanding, I realized that these characteristics is what Jesus is. De aztán, ahogy növekedtem, és gondolkoztam ezen, rájöttem, hogy végül is ezek a tulajdonságok azt írják le, hogy milyen Jézus. You're right, the Jesus, he's strong. Ugye Jézus ilyen erős. He would lead the disciples, he És would lead vezette a us. tanítványokat. Yeah, he was gentle. He had the lamb over the De shoulder. ugye milyen kis gyengéd volt, hogy ott volt a bárányka a nyakában. The children would come to him. És jönnek a gyerekek. Yet he would speak words to the dead and they would be risen. De aztán hozzászól egy halotthoz és föltámad. So, is it weird that I would be looking for this kind of man? Úgyhogy nem furcsa egy kicsit, hogy ilyen embert keresek magamnak? But I thought as a Christian girl, this is the kind of man that I should be looking for. De egy keresztény lányként azt gondoltam, hogy na ilyen pasit kell keresnem. And then I met Phil. És aztán találkoztam Phillel. And this is not, okay. So then I met Phil. Tehát most ezt nem... Szóval a lényeg, hogy találkoztam Phillel. And the first part is he was and still is a Christian. Az Okay? első dolog az így rendben volt, mert keresztény volt, és még ma is az. But he didn't grow up in a Christian family. De nem keresztény családban nőtt fel. He didn't have any of the Christian culture or the Christian És nem volt benne ez a terminology that I grew keresztény up in. kultúra, nem volt meg ez a keresztény nyelvezete, amiben én felnőttem. He didn't speak like Christianese. He just talked really plain words, you know? Nem beszélte a kánaáni nyelvet, csak ilyen teljesen átlagos mindennapi szavakat használt. He wasn't very emotional. És nem volt túl érzelmes. And you know, for me, growing up in my family, the understanding of Christianity was very emotional, very sensitive. És az én családomban a maga kereszténység az egy ilyen nagyon érzelmes, érzelgős dolognak számított. You know, when we would worship Jesus or when we would pray, it was like we would cry. Amikor Jézust dicsőítettük, vagy így imádkoztunk, akkor sokszor is sírtunk, vagy könnyeztünk. I still, to this day, I filter everything through emotion and through sensitivity, because that's how I am, you know? És én a mai napig szinte mindent, ami csak történik, az érzelmeimen keresztül szűrök át. Mert egyszerűen így vagyok összerakva. But this is how I identified what Christianity is supposed to look like. De én ezzel azonosítottam, hogy így is kell kinéznie a kereszténységet. Because Jesus was strong, but I know that he could cry. We read that he Mert wept. Jézus erős volt, de hát tudjuk, hogy tudott sírni. Olvasunk róla, hogy könnyezett. So when I met Phil, and he wasn't a very sensitive person, you És know? amikor találkoztam Phillel, és ugye nem volt túl ilyen érzékeny figura. Yeah, you know, he said he was a Christian, but he didn't Azt mondta, hogy express his keresztény. Christianity in the De same way that I was used to. Nem ugyanúgy fejezte ki a kereszténységet, ahogy ezt én tettem. He didn't talk in the same Christian way that I was used to, you know? Nem használta azokat a rendes keresztény szavakat, amelyekkel én beszéltem. And so it was confusing. It made me like, maybe he's not a strong Christian. Maybe he's not a good enough Christian, És you know? ezért kicsit így összezavarodtam, és feltettem a kérdést, hogy lehet, hogy nem is keresztény, vagy nem egy jó keresztény, nem egy olyan rendes keresztény. He's not my kind of Christian. Nem you know? olyan, mint én, nem az én fajta keresztényem. And so surely we can't be for each other because we're Tehát so akkor nem different. lehetünk egymáshoz rendelve, mert annyira különbözőek vagyunk. But the funny part was, because he was so different in his expression of the Lord, it caused me to learn about the Lord in such a different way. De az volt a vicces, hogy miközben annyira különböző módon, más módon fejezte ki az Úrral való kapcsolatát, mint én, azt kezdtem észrevenni, hogy tanulok az Úrról tőle. I wanted to understand God. Mert szeretném megérteni Istent. I wanted to understand what it meant to follow God. Szerettem volna jobban megérteni, hogy mit jelent Istent követni. And maybe God would have a call on my life. És lehet, hogy Istennek az én életemre is lesz egy elhívása. And so along the time of growing together as in our relationship, there were these two parameters. He was a Christian, and guess what? He was drawing me, encouraging me, if I can use the word, closer to the Lord. Tehát mégiscsak azt vettem észre a kapcsolatunkban, hogy ott van ez a két faktor, hogy egyrészt keresztény volt, másrészt éreztem, hogy egyre közelebb von engem Istenhez. And there was this big kind of pull in between those two things that I had to change and I had to understand in a different way. És ott volt egy nagyon nagy tér a két vonal között, amiben pedig nekem kellett változnom, vagy valamilyen más módon megélnem. And just one thing I wanted to say in this area of encouraging us to the Lord.
És csak egy dolgot szeretnék ehhez a területhez mondani, hogy tudjuk egymást bátorítani az Úrral való kapcsolatunkban. I think it's an obvious thing, but just to say that when I say someone encourages me to the Lord, lehet, hogy ez ilyen nagyon egyértelműen hangzik, de amikor azt mondom, hogy valaki bátorít engem az Úrral való kapcsolatomban, that must mean that they already know the Lord. They're not dragging you to the Lord. You az know? muszáj azt jelentse, hogy ők már ismerik az Urat, nem csak így vonszolnak engem oda. You know those kind of people that are like, yeah, I kind of know the Lord. I go to youth group, I'll go, and you're like, oh, he's going? Yeah, I'm totally going to be there. And then if he's not there, not so much, I'm not going to go. And that's a different kind, you know? Úgyhogy biztos ismertek ti is ilyen embereket, hogy az az illető jár keresztény, persze, és jár az ifi csoportba, persze, és te mész, persze, hogy megyek, hát ő is ott lesz. És úgymond van egy vonzereje, de ez egy másik fajta vonzás. And not to say that God won't use those things, when Phil was at youth group, I wanted to be there. Ezeket a dolgokat, hogyha Phil ott volt, én is ott akartam lenni. But there is a difference when if he's not walking, then I'm not walking. If he's not praying, then I'm not praying. If he doesn't know, then I don't know. That's the difference. There needs to be an understanding that there needs to already be an existing relationship with the Lord. De ugye nem tehetjük meg azt, hogyha ő nem imádkozik, akkor én se. Hogyha ő nem úgy jár, akkor én se úgy járok a hitembe. Ha én nem növekszek, ő nem növekszik, én sem. Tehát, hogy kell, hogy legyen ez a határvonal az életünkben, az Úrral való kapcsolatunkban. It's so important that we understand, and I guess I was told this, but I guess it's just starting to click more that even in relationships, it's two separate people, two separate identities. Valószínűleg hallottátok már ezt, de nekem egyre inkább összeáll és megerősödik bennem ez, hogy egy párkapcsolatban két különálló emberről beszélünk, két különálló identitás, személyiség. And two people coming together and getting to know each other, becoming, one eventually if God has, yeah. És két ember az, aki találkozik, és megismerik egymást, és végső soron egyé válnak, ez az Úrnál is így van. Probably you've heard that example before. It's like if you're running in a marathon. Biztos hallottátok már ezt a példát, hogy például amikor futsz egy maratont. And it's just as you're running, as you're following the Lord, as you're setting your goal to the Lord, you're just running, you're living your life, you're doing what God's called you to do. Hogy olyan ez, hogy tényleg ott lebeg egy cél, és csak futsz az Úrral való kapcsolatban, teszed, amit kell. And you look over. És csak így félrenézel. And you see someone else is running. És látod, hogy valaki más is ott fut mellette. And he's just running, he's seeking the Lord, his goal is to follow the Lord. És őnek is az a cél, hogy kövesse az Urat, a szeme ezen a célon van, és ő is fut teljes erejéből. And it's like, maybe there's something, maybe we can run together, És akkor ott van az, hogy lehet, hogy akár így futhatnánk együtt is. And you run together. És akkor futtok együtt. And it's hard because as Christians, when you see two people running together, you automatically are like, when's the wedding, when's the engagement, when's the children going to be born, És keresztényként ez nagyon nehéz, mert amikor látsz két embert, akik ennyire együtt futnak, akkor rögtön felmerülnek a kérdések, hogy igen, és mikor lesz a házasságkötés, és mikor jönnek a gyerekek. És ez így kicsit nehéz. And oftentimes you can be running in this marathon and this person could be beside you and you can turn a corner and the Lord's leading him that way and he's leading me this way. Mert bizony van olyan, hogy együtt futsz valakivel egymás mellett, és egyik kanyarba azt veszed észre, hogy hoppá, ő neki most így más irányba ment az élete. With Christians. Keresztényekkel. Christian people following God. Keresztény emberekről beszélek, akik követik az Urat. That maybe I thought this person was the one, and I was wrong. Hogy azt hittem, hogy ő az igazi, ő a megfelelő, és tévedtem. But I kept going. Like I never got off the running track. You understand? De kell, hogy tovább menjek. Nem térhetek le a futó ösvényről. Ugyanúgy kell futnom tovább. And my track wasn't the relationship track. The track was following God. I'm a Christian. I live for God. I serve God, Mert az út, amin futok, annak nem az a lényege, hogy ez a kapcsolat és ahhoz vezet, hanem a futó utam az Istennel való kapcsolatom, ő a cél. And so there are those, and oftentimes these kind of testimonies, you hear from people like Phil and I who, we met each other, we dated each other, we got married, this is how it's going to be for each and every one of you. And I don't think that's true. És ez veszélyes, mert néha ugye eljövünk, és teszünk bizonyságot, és halljátok, hogy Phil és én, és összeházasodtunk, és akkor azt gondolod, hogy ez így lesz nálad is, és egyáltalán nem biztos.
The Lord has a specific plan for each and every one of your lives. Mert Istennek egy különálló, egyedi terve van minden egyes ember számára, akik itt ültök. He's called us to follow him. Arra hív minket, hogy kövessük őt. And as we do, the Lord's going to bring someone beside us, you know? És ahogy futunk, az Úr hoz valakit mellénk. And I've had to learn this. I've had to walk through this with my own daughters of like, how do I encourage them? How do I encourage them just to like keep living and just see what God has, you know? És én ezzel küzdök abban is, hogy mit mondok a saját lányaimnak, hogy csak egyszerűen fussál tovább. Te csak legyél ebben biztos, hogy te merre felé futsz. És ne add fel. The Bible says, to he who wants a friend, be a friend in himself. Maybe I worded that wrong. I worded that in a totally different translation, but to those who want to have friends, must be himself a friend. Hogy aki barátot szeretne, annak magának is barát kell, hogy legyen valaki számára. And within our Christian culture, you know, we're really opposed to being that. És a keresztény kultúránkban így igazából ellene állunk ennek. That person who has lots of friends. Annak az embernek, akinek túl sok barátja van. You know, you don't want to be that kind of person. Nem szeretnél olyan ember So what happens as Christians, we become very closed and very és ami private. történik velünk, hogy keresztényként nagyon bezárkózunk, és ilyen privát lesz az életünk. And I'm talking about in the area of relationships with dating, you know. És akkor most kifejezetten a párkapcsolat meg az udvarlás témaköréről beszélek. And I just challenge you, as you all know the Lord, as you all seek the Lord in your life. És szeretnélek titeket bátorítani, és kicsit kihívni, ahogy mindannyian ismeritek az Urat, és szeretnétek követni őt. Maybe God would say, be a friend. Lehet, hogy Isten tényleg arra vezet, hogy legyél egy barát. Be open. Legyél nyitott. Be friendly. Legyél barátságos. Be kind. Legyél kedves. That's Christian. Ez keresztény. You know? We sometimes we struggle so often that why there's no good guys. There's no guys out there. Néha küzdködünk ezzel, hogy nincsenek is normális pasik, nincsenek is egyáltalán. And I talk with my friends about this, and I said, but do you ever talk to? Are you kind? Well, És no. akkor beszélek a fiatal barátaimmal, és akkor kérdezem tőlük, hogy így egyébként beszélgetsz? Tehát, hogy Are you valakivel? kind to people? Kedves vagy emberekkel? Well, no. I don't want them to get the wrong idea. Nem akarom, hogy azt higgyék, hogy én akarok valami. So I just, stay away from that. Úgyhogy én csak így távolságot tartok tőlük. But why do you complain that there are no friendly guys? De akkor miért panaszkodsz arra, hogy nincsenek barátságos pasik? Because they should, and so anyway, I think we can have these false expectations, and maybe I'm rambling now, but... Tehát erről beszélek, hogy lehetnek ilyen hamis elvárásaink. And I just want to close with this thought, and I'm sorry if I lost track a little bit, but... Most egy kicsit így elvesztettem az után, de akkor ezzel szeretném befejezni. Maybe it's already been said this week or this afternoon or Lehet, today. hogy valaki már mondta ezt itt ma. But the real work is in us. De az igazi munka az bennünk folyik. God wants to make us the pod, the how do I say that in English? The partner. Isten igazából minket szeretne egy társá formálni. Exactly. He said it better than I could say it. And so sometimes we are always looking for the form of that partner. Néha mi keressük a megfelelő partnert, ezt nézzük, hogy hol van már. We've molded him and we've shaped him. Már így magunkba így kiformáltuk, hogy milyennek kell lennie. We've crafted him and we've made him just like És úgy formáztuk meg, hogy pont úgy nézzen ki, mint Jézus. But I thought, as I'm learning in my relationship with God, that I'm the one to let God mold and shape me to be more like De aztán arra gondoltam, hogy így tanulok az Úrral való járásom, hogy valójában én vagyok az, akinek szüksége van arra, hogy Isten formáljon engem. For me to grow, for me to be changed. Hogy én növekedjek, hogy én változzak. Not to be looking for the little Jesus. Where Nem csak keressem a kis Jézusokat. Yeah. I don't know if I totally mixed it up or made it confusing. Nem tudom, hogy összekevertem-e a témát, de Phil jön és helyre teszi, hogyha valamit rosszul mondtam.